Még akkor is számos hiba leselkedik ránk, amikor egészségesen akarunk élni. És a dolgok túlzott leegyszerűsítése, vagy éppen logikusnak találása teljesen félrevezető lehet. Nézzük meg például ezt a példát. Egy doboz kólában van 38 g cukor, és a 2 almában is körülbelül ugyanennyi van. Ugyanolyan hatása lesz a 2 irányból beérkező cukornak? Az emberek könnyedén azt gondolják, hogy hát a fruktóz az fruktóz, a cukor az cukor, nem számít, hogy honnan jön, ugyanaz a mennyiség, ugyanaz a kalória, a májnak meg ugyanúgy kell elbánnia mind a 2 irányba jövő cukorral. Tehát mindegy, hogy honnan ered a cukor, a végeredmény ugyanaz. Tényleg ugyanaz? Gondolom sejtitek, hogy nem dumálnék róla annyit, hogyha ugyanaz lenne. Mielőtt megbeszéljük, hogy valójában miért nem ugyanaz a hatása a kétfajta eredetű cukornak, szeretném megköszönni az Ormos Intézetnek, hogy támogatja a csatornát. Az Ormos Intézetben magasan képzett, tapasztalt orvosok dolgoznak, az elérhetőségük pedig a videó alatti leírásban megtalálható. Nos, a táplálkozás definíciója az, hogy mi történik a táplálékkal a szájunk és a sejtek között, az anyagcsere pedig az, ami a sejteken belül történik. Mára kiderült, hogy az összes krónikus betegség, amellyel jelenleg szembe kell néznünk, a sejten belül zajlik, mert itt zajlik az anyagcsere, és emiatt az anyagcsere egészségéről kell beszélnünk. A táplálkozásban lehet számolgatni, összeadhatsz kalóriákat, nézegetheted a vitaminokat, az aminósavakat, vagy bármi mást, és itt van egy óriási csúsztatás, amiről a legtöbb csatornán nem beszélnek. Nem csak a cukorra igaz, hogy számít honnan jön, de a vitaminok és az aminósavak esetén is így van ez. De ha ez nagyon szellőztetve lenne, utóbb még felkopna az álla a kapszula árusoknak, és a kiegészítőket, vitamint, humántakarmányokat előállító gyógyszergyáraknak is. Tehát mindenki csöndben van, legfeljebb számolgatásokat mutatnak, hogy ilyen aminosavból ennyi kell, olyan vitaminból meg amannyi, meg hát terjesztik a hülyeségeket a mérgező növényekről, mert a növényevés és általában a teljes értékű táplálkozás nem segít a kiegészítők és vitaminok eladásában, sőt, a teljes értékű élelmiszerekben pofátlanul benne van minden, amire az embernek szüksége lehet. Teljes értékű élelmiszerek alatt itt persze nem csak a növényeket értem, mert valaki azzal jön, hogy vegán propagandát nyomok. Tojás, hús, hal, ezek mind teljes értékű élelmiszerek, amíg nincsenek becsomagolva. Ami számít, először is az, hogy mi szívódik fel. A második dolog, ami számít, hogy mi vesz részt az anyagcserében, a harmadik, mi mire bomlik le, a negyedik, milyen hatása van a sejtnövekedésre, az energiatermelésre és a túlélésre. Erről szól az anyagcsere. Erről szól a metabolikus egészség. Itt jön képbe az ultrafeldolgozott élelmiszerek problematikája. Minden étel eredendően jó, amit az étellel teszünk, az nem jó. Van az a mondás, hogy az ételed a gyógyszered, vagy valami ilyesmi, és ez igaz, ha ételről van szó, ha valódi ételről van szó. De ahogy egy gyógyszer se egyformán hat mindenkire, vagy épp túladagolva van, mérgező lehet. Az élelmiszerekkel is fennállhat ilyen probléma. Hogyan lehet különbséget tenni a gyógyszer és a mérgező étel között? Hát ezt nem lehet megtalálni, hogy az élelmiszer címkéken hiába van odaírva, hogy ennyi, meg annyi, ilyen-olyan összetevőt tartalmaz. Végső soron az számít, hogy mit tettek az élelmiszerrel, mielőtt becsomagolták. Hatalmas előrelépés, ha valaki elfogadja, és magáévá teszi, hogy gyári élelmiszert nem eszik. És sokszor még az sem elég. Beindul például valami divatos őrület, egészségesnek tűnik, ugye a fitnesses csajszik nyomatják a videókon, TikTokon és nem tudom én hol, és senki nem sejti, hogy tulajdonképpen nem az. Ugye, vagy nem egészséges. Na nézzünk valami egyszerű példát. Vegyük
gyümölcsleveket. Szóval a gyümölcs az jó, nem? A lé pedig a gyümölcs maga, igaz? Hát nem. És itt most nem a bolti gyárban készült 100%-os narancslevekről beszélek, talán már addig eljutottunk, hogy az is kerülendő. A rendes gyümölcs, rendes levéről beszélek, amit magad készítesz el. A gyerekkoromban a gyümölcslé az meglehetősen egyszerű dolog volt. A szüleim alma vagy narancslevet adtak ugye a C-vitamin növelésére, mert már akkor is érted az elképzelés, hogy a C-vitamin sorvadásban éljük az életünket, és pótlás nélkül vár ránk a nagy halál. Persze tudták, hogy van benne cukor, de leginkább a fogszúvasodás miatt aggódtak. Ma már tudjuk, hogy a gyümölcslé az hogyan működik, cukorbeszállító rendszerként. Én meg nem tiltakoztam, szerettem ezeket a löttyöket, meg a kólát is. Anyám még mit tudtak ezekről? Hát semmit. Minden gyümölcslé, legyen szó almáról, narancsról, szőlő, ilyen-olyan díszes keverék, barack, mangó, áfonya, ezek mind magas cukortartalmúak. Mielőtt jobban ráfókuszálunk a gyümölcslére, nézzük meg, hogyan működik a felszívódása ezeknek. Egyáltalán hogyan szívódnak fel a tápanyagok. Persze ez egy nagyon összetett kérdés, és most nem tudunk minden egyes részletére kitérni, de a lényeget megpróbálom megmutatni nektek. A táplálék a gyomorba kerül, az kicsit összekavarja, és valami kezdetleges emésztési folyamat is beindul. A nagy trükk azonban a gyomrot közvetlenül követő vékonybél szakaszban, a duodénumban és az azutáni jejunumban történik. A duodénumot magyarul patkóbélnek hívják. Na, ide kerül be a hasnyálmirigy váladéka az emésztőenzimekkel, és ide jön az epe is. Sőt, a bélfal saját maga is termel emésztőenzimeket. Nem bíztuk a véletlenre. És hirtelenjében itt szívódik fel ezen a kezdeti szakaszon a táplálék túlnyomó része, és bum, egyből bekerül a portális vénába, amely a belek irányából a májba tart. Nem kell sokat utazni, a máj itt van pár centiméterre. Azaz, az emésztőenzimek által előkészített matériából felszívódik egy csomó minden, főleg a szénhidrátok, de valamennyi a szétcsapatott zsírszemcsékből is, meg az aminosavakból is. A folyamat persze megy tovább, hiszen a vékonybél igen hosszú, és a teljes belső felületén ez a felszívódási folyamat zajlik. Mire a vastagbélbe ér a cucc, a java tápanyag kikerül belőle, legalábbis ha megfelelően káros western diétán vagy. Tehát az a folyamat, melyről a múltkori videóban beszéltem, hogy a vércukor megugrik evés után, az valójában a gyomor utáni bélszakaszból indul el. Ez fontos megjegyezni. És akkor nézzük meg, hogy mi újság van a gyümölcsökkel. Miért jó a gyümölcs, és miért rossz a gyümölcslé? Mi a különbség a kettő között? A válasz a rost. A rost a gyümölcs jó része, a gyümölcslé pedig a gyümölcs rossz része. Lehet akár azt mondani, hogy a lé az a természet módszere, hogy rávegyen arra, hogy edd meg a rostjait. Miért fontos mégis a rost? Ugye mi a bevett szokás, ha úgy belegondolsz? Fogjuk a rostot és kidobjuk a szemétbe, vagy smoothie-t gyártunk belőle úgy, hogy a rostokat rettentő apró darabokra pépesítjük, daráljuk, gyakorlatilag megsemmisítjük őket, olyan erős fizikai hatásnak tesszük ki, hogy gyakorlatilag megszűnik létezni. Ennek megértéséhez meg kell értened a rostok tudományát és az abszorpció, azaz a felszívódás tudományát. Nyugi, nem fog fájni, egyszerű, mint a talicska. A rostok olyan anyagok, melyeket a beleinkben lévő emésztőenzimek nem tudnak megemészteni. Nincs olyan enzimünk, ami ezt tudja. Továbbá nem egyféle rost van, hanem kettő. Az egyiket oldhatónak, a másikat oldhatatlannak nevezzük. Na most figyelj, mert jön a lényeg. Az oldható rostok, a pektinnek és az inulin, ezek olyanok, mint ami összetartja a zselét. Az oldhatatlan rost meg olyan, mint a cellulóz, például a zellerben lévő szálas anyag, vagy a kitin, ami a rákok vagy a gombák külseje. Mind a kettő rost, de nyilvánvalóan nagyon különböznek egymástól. A
teljes gyümölcsben van oldható és oldhatatlan rost is, és mind a kettőre szükségünk van. De nem arról volt szó, hogy nem is tudjuk őket megemészteni? Miért is van szükség mind a kettőre? Egyáltalán, miért számítanak ezek? Azért, mert amikor elfogyasztjuk a gyümölcsben az oldhatatlan rostokat, a cellulóz olyan lesz, mint egy ilyen halászháló, mint egy tésztaszűrő. Hálóként, azaz pici lyukú rácsként fog működni. Ez a háló a bél belsejében közvetlenül a gyomor után megtelepszik, különösen a nyombélben. Aztán itt jönnek a képbe az oldható rostok, ezeket ilyen pici gömb alakúnak képzeljük el, jönnek a gyümölcsből és betömik a lyukakat a halászhálón, és egyfajta áthatolhatatlan másodlagos gátat képeznek, amely gátolja a hozzájuk lazán kapcsolt glükóz, fruktóz, szaharóz, továbbá egyszerű keményítők és bizonyos zsírok felszívódását. Így azok nem szívódnak fel korán a bélben, ezért nem jutnak be a portális vénán keresztül közvetlenül a májba hirtelen. Ha nagy mennyiségű, kötetlen szénhidrát és mi egyéb érkezik ide a portális vénába, az túlterheli a májat, és a máj inzulinrezisztenssé válik, elkezd zsírt termelni. Ez a háttere gyakorlatilag az összes manapság ismert krónikus betegségnek. Tehát a célunk a máj védelme. És ezt nem ilyen-olyan detox, meg nem tudom milyen őrültségekkel kell megoldani, mint amiket hirdetnek és veszik el a pénzeteket. Felejtős. Ugye mondom, nagyon egyszerű, pénzbe se kerül. A rost azáltal védi a májat, hogy létrehozza ezt a gélszerkezetet, ezt a hálót, amiből nem tud gyorsan kiszabadulni a belekötött cucc. Magyarul a rost lassítja a tápanyagok felszívódását, levéve ezzel a terhet a májról. Több ideje van a májnak dolgozni, és lassabban szívódik fel, tehát nincsenek olyan vércukor kiugrások. Nos, ez történik a belekkel, amikor teljes értékű, valódi ételt eszel, de abban a pillanatban, amikor bedugod a Turmix gépbe, akkor a Turmix gép az oldhatatlan rostokat darabokra nyírja, ezek nem lesznek működőképesek. A rost roncsolt szerkezete alkalmatlan az imént elmondott folyamatra. A molekulák továbbra is ott lesznek, de nem az eredeti szerkezetben, és ez a dinamikus háló-szűrő funkció ez megsemmisül. Tehát meg kell őrizni ennek a természetes szűrőnek a működését. De mást is tud ugyanezen a helyen a rost. Emlékszel? A minnapi vércukorugrálós videóban említettem az egyik stratégiát a kiugrások megelőzésére. Azt, hogy az étkezéseidet kezdjed valami salátával, rostos anyaggal. Szép lassan edd meg, mint egy előételt. Mi fog történni? Ugyanaz, amit elmondtam, mert ez a rostból szőtt háló nem csak a gyümölcsben lévő cukrot tudja lelassítani, hanem más táplálékban lévő szénhidrátok is megakadhatnak benne. De ezt ne úgy képzeld el, hogy valami dugulás keletkezik a nyombélben. A háló és a benne lévő cucc az lassan halad előre a bélben. De sokkal lassabban szívódik fel a benne lévő anyag, ahhoz képest, mint ha csak úgy lezuhanna oda egy félvájling nokedli. Aztán ez a rostos massza tovább halad, bekerül a vastag bélbe. Erre az időre a szállított tápanyag java része eltűnt, felszívódott, de a szénhidrátok jóval lassabban, mint a rostháló nélkül. A megmaradt rostanyagot pedig a bélbaktériumok a vastagbélben elkezdik enni, és olyan anyagokat szabadítanak fel melléktermékként, melyekre óriási szüksége van a szervezetnek. Gyulladáscsökkentő, immunmódosító, antioxidáns molekulákat, kis molekulasúlyú zsírsavakat, melyek számos biokémiai folyamatban játszanak kulcsszerepet. Szóval ezt mindet bukjuk, ha nincs elég rost, vagy dzsúszolással tönkretesszük. És a dzsúszolás csak egyetlen példa arra, hogy mit teszünk az étellel hibásan. Sok más példa van még. Ott van például a burgonya sütése olajban. Az olaj önmagában rendben van. A burgonya is rendben van. De a sütés az már nem. Tele lesz akrilamiddal, és az akrilamid a rák kialakulásának ismert kiváltója.
Vegyük a grillezést. Az ekkor keletkező szénhidrogének köztudottan rákot okoznak és stimulálják a májenzimeket, amelyek végső soron inzulin rezisztenciához vezetnek. Tehát nem feltétlenül csak az élelmiszeripar tesz kárt az élelmiszerekben, hanem te is. Ha nem tudod, mit csinálsz. A lényeg az, hogy veszélyek vannak a feldolgozásban, és akár az élelmiszeripar csinálja, akár te, ennek tudatában kell lenned ahhoz, hogy egészségesen élhess. Minden élelmiszerben, amelyben van cukor, megfelelő mennyiségű rost is van. Természetes élelmiszerről beszélek persze. Tökéletes példa erre mondjuk a cukornád, amit még meg se tudsz enni, legfeljebb megrákcsálhatod és kiszívhatsz belőle valami szaharoszt, de a növény alapvetően alkalmatlan a fogyasztásra. Erre jön ugye a nagyokos ember, és pépesíti, kiáztatja belőle a cukrot, kikristályosítja, centrifugába teszi, és egyből lesz szép, fehér kristálycukor koncentrálva. A gyári tisztítási folyamat megváltoztatja az élelmiszerekben lévő különféle vegyi anyagok minőségét és tulajdonságait, és valami mással alakítja őket. Az otthoni ügyeskedés, dzsúszolás hasonló eredményre vezet. Gyümölcsöt és főleg zöldséget együnk, ne a leveiket. A májunk meg fogja hálálni. Meg azt is, ha a szükséges tápanyagokat, vitaminokat a táplálékkal visszük be, nem pedig kapszulákban. De arról majd egy másik videóban lesz szó. Jó éjszakát!